Halihó, sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek, én Teee-I vagyok, és folytatjuk skacok a Hogwarts Legacy-t. Ugye legutóbb ott hagytuk abba, hogy megcsináltam egy mellékküldit, ahol ugye szereztünk egy sárkánytojást, mert ugye ott voltunk egy ilyen sárkány, viadalos, arénás, nem tudom milyen sátorban. Kiszabadítottuk egy sarit, és most ugye nálunk van egy sárkánytojás, és hát nem tudjuk még, hogy mi lesz vele, mert ugye, ha jól emlékszem, Poppy úgy hívták a lányt, ugye ő mondta, hogy majd jönjünk vissza ide az iskolába, és majd kitalálja, hogy mi legyen vele. De most voltam fent skacok egy keveset streamen kívül, nem sokat, csak egy kicsit csavarogtam itt a Roxfordban, és megtaláltam végre az utolsó, tehát lehet pont itt is léptem ki, igen, itt a déli szárnyban az utolsó szekrényt, úgyhogy most már elvileg megvan az összes mi a fene, kulcs, illetve az az érme, vagy micsoda. Igen, és most már a Mardekának a ládájába majd bele tudom rakni. Úgyhogy ezt már megnézzük, hogy az micsoda. És kaptam, illetve hát most már elérhető lett, miközben itt barangoltam, ez a küldi, az a sárkány beszámolós. Így van, itt is ír, hogy Poppyval. Közben Netti is megkeresett, úgyhogy majd vele is beszélünk. Illetve emlékeztek, volt egy ilyen Weasley professzoros küldetés, ahol ugye el kellett menni a könyvtárba, hogy megszerezzük az átváltoztatás tanhoz szükséges, nem tudom milyen könyvet, vagy mi a fenét, ahhoz, hogy majd ugye megtanuljuk ezt a varázslatot. Na most ezt megcsináltam, illetve én azt hittem ugye, hogy csak fel kell venni ott valamilyen, akármilyen levelet, úgy, ahogy így eddig, olyan minden tudólapot, tudjátok. Viszont ott beszélni kellett egy lánnyal, aki ilyen kvíz kérdéseket tett fel. Úgyhogy, amire természetesen, ugye ezt ne felejtsük legfontosabb, mindegyikre tudtam a választ. Jó, nem tudtam mindegyikre. Az, hogy mikre tudtam, azt, hát majd nézzétek vissza, skacok, mert majd bele fogom vágni most a videóban, úgyhogy ezt majd meg tudjátok nézni. De igazából több kérdésre is kellett felelni. Az első, nem tudom, pár kérdés után már megadta a küldit, viszont lehetett, azon gondolkozom, hogy talán 3 fordulós volt ez a quiz kérdés, ha jól emlékszem. De mindegy, 3-szor lehetett megkérni őt, hogy tegyen fel kérdéseket, úgyhogy azokat megnéztem. Egyikre sem tudtam a választ, majd meglátjátok, igazából nagyon sokra tippelgettem, illetve még találtam még barangolásom közben ilyen ajtókat, amiket nem tudom még, hogy kell kinyitni, de ezt majd remélem később kiderül valamikor. Na jó. Úgyhogy ezt majd vissza tudjátok nézni, skacok, ezt a quiz kérdésest YouTube-on. Ezt majd lehet ide bele is vágom. Revelio. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin.
Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? The golden snidget. Correct! The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Felix Felicis. Well done! Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organised competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? The Deathly Hallows. Correct! According to Beadle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? The Quaffle. That's right! When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice Potion allows the drinker to change species. False. Correct. While Polyjuice Potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. I'd like to answer more questions. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? The International Confederation of Wizards. No, that's incorrect. The answer was the Wizards' Council. The Wizards' Council disbanded in 1707 after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Which dragon breed is the smallest? The Ukrainian Ironbelly. No, I'm sorry, but the answer was the Peruvian Vipertooth. Though the Vipertooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? Hengist of Woodcroft. That's right! It is believed that Hengist used the 3 Broomsticks Inn as his home. The hide-behind was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? A Runespore. That's incorrect. The answer was a demiguise. While the hide-behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a lethifold? The Knockback Jinx. Actually, the answer was the Patronus Charm. The only known survivor of a lethifold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Who published the law of elemental transfiguration? Gamp. That's it! One of the principal exceptions to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? Knowledge is the real magic. No, the answer was never tickle a sleeping dragon.
In Latin, the Hogwarts motto is Draco dormiens nunquam titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? The Ashwinder. That's incorrect. The correct answer was the rune's paw. According to Parselmouths, each of the rune's paw's 3 heads serves a different function. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right is the critic. Where is Ilvermorny's School of Witchcraft and Wizardry located? Mount Greylock. Well done! The American school was founded in the 17th century by Iseult Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Elixir to induce euphoria. Incorrect. The answer was Amotentia. Amotentia smells differently to every person according to what they find attractive, such as dusty book covers or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. Give me your worst. Wonderful! I do admire your thirst for knowledge. Emeric the Evil was killed in a duel against whom? Egbert the Egregious. That's right! Emeric gained notoriety for terrorising villages in the south of England during the Middle Ages, when he was the master of the Elder Wand. If a chaser keeps their hand on the quaffle as it goes through the goal, what foul are they committing? Haversacking. That's right! Blatching is flying to intentionally collide with a player. Stooging is when 2 chasers knock the other team's keeper away from the goals so that a third chaser can score. A bite from a mackled malaclaw has the unusual side effect of causing what? Bad luck. Correct! Native to the European coastline, the effects of a malaclaw's bite can last up to a week. What plant excretes stink sap? Mimblus Mimbletonia. Correct! The Mimblus Mimbletonia plant secretes stink sap as a defensive mechanism when touched. The pepper-up potion evolved from a remedy created by which 12th century wizard? Linford of Stinchcombe. Very good! Centuries later, Glover Hipworth would expand on Linford's previous work to create the pepper-up potion we know today. In The Wizard and the Hopping Pot, what does the elder wizard leave for his son in the hopping pot? A smaller pot. Incorrect. The answer was a single slipper. The story was created by Beadle the Bard, but there are a few versions. I won't spoil what the slipper was for if you haven't read it recently. The Snallygaster is native to which region of the world? The Scottish Highlands. No, the answer was North America. The part bird, part reptile is a distant relative of the Occamy and has serrated fangs and a bulletproof hide. Who is the Muggle knight featured in the Fountain of Fair Fortune?
Sir Amset. No, the answer was Sir Luckless. The 3 witches in the story are named Asher, Altheda, and Amata. Oh, I adore a story that ends with a twist. The world's largest kelpie is also known by what other name? The Loch Ness Monster. Correct. The Office of Misinformation has worked diligently to discredit any Muggle evidence of the Kelpie's existence. Who was the first Minister for Magic? Ulick Gamp. Yes. Gamp's greatest legacy was the founding of the Department of Magical Law Enforcement. It outlawed the unforgivable curses. You've answered all of my questions. It's nice to know there's another student who appreciates the value of knowledge. You should be pleased with your performance. Not many students would have done so well. Thank you for humoring me by participating. I had a splendid time. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Revelio! Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Jó, úgyhogy most ezután elmegyünk skacok a Weasley professzorhoz, beszélünk vele, megtanuljuk a varázslatot, és utána elmegyünk, mik vannak itt, utána akkor elmegyünk Nettihez, vagy a sárkányoshoz, nem tudom, majd meglátjuk. És utána a sárkányos, az meglátjuk, srácok, hogy. Viszont egyelőre tegyük már először bele, én kíváncsi vagyok, mi van itt a ládában. Úgyhogy először gyorsan azt tegyük már oda, azt az utolsó érmét. Elvileg Mardekár klub helységébe kell menni. Tök jó. Kíváncsi vagyok, hogy mi az ott. És mit fogunk belőle kapni, vagy mi van benne. Itt is vagyunk. No! Here we go. Hadd szóljon. Last house token. Time to see what's inside. Na nézzük, mit rejt. Ezt mindjárt kiugrik valami mumus. Micsoda kód. Well, look at that. Mardekár relikviás egyenruha. Azt a mindenit neki. Na, hát várjátok, nézzük már meg. Felszerelés. Öltözék, nem tudom, ez itt van? Ez ilyen legendás köpeny. Öltözék. Legendás harcos, az van most. Melyik volt az, vajon? Ja, vagy ez maga a... Tehát ez nem csak kinézet? Okay. Nem is látom. Vagy ez nem is itt van. Majd lehetünk. Pókvadász páncél. Köpenyel, tolvaj, roxforti, vénes, sárkány, bőrkabátja. Aha. Jó, voltam. Aha, itt van. Da süsi. De tök jó. Ez komoly, jól néz ki. Ó, de várjatok, akkor most meg kell változtatni mindent is. Csak
Itt a zöldes cowboy kalap. Klasszikus varázsló kalap. Jó, ez még akár így, még nem tudom. Ez a piros sál, várjatok. Zöld. Ja, vannak itt ilyen zöldes sálaim is. Hozzá sokfajta. Vagy féle. Fogalmam sincs, mi legyen. Azaz, hálóruha, az pont jó lesz. Alatta. Jó lesz ez a legendás harcos akármicsoda, nem? Jó így. Vagy így. Most tudom mi ez? Felföldi felfedező. Jó, na így leszünk most kacok egyelőre. De jól néz ki. Jó kis kígyó van rajta. Oké, jó. Revelio. Tök jó. Na szóval. Akkor most ezzel megvolnánk. Beszéljünk akkor Nettivel. Jó, ő micsoda? Anya döntő szava, Netti? Igen. Na szóval Netti úgy vele ugye, hogy az anya onnan professzor rájött, hogy miben mesterkedünk, abban bízik, hogy édesanyja megenyhül, ha ott vagyok, amikor beszélünk. Hát, én ebben nem vagyok olyan biztos, de lássuk meg. So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus. Oh! And it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now. Much to my mother's chagrin. Huh? That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning.
Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Az igen. Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Jó, nem tudom. Ne keverjük veszélybe, nem? Nehogy itt baj legyen. De tuti, hogy most el fogják kapni, ha erre megyek, tehát... She's concerned for your safety. Most It may csomó be best for you to stay away ellenség from van Hogsmeade for now. mindenfele. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. Hát de az I más, choose mindjárt to act megtanulom as az you abrakadabrát, have. I must aztán... deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Jó. Thank Hát you én for being megpróbáltam. here during that rather awkward conversation. Jól van. Oké, hát akkor ezen is túl vagyunk. Mi van itt még? Akkor van itt nekünk Weasley professzor, igen, átváltoztatástan. Jó, menjünk ide. Tanuljuk meg. Már most tudom, hova tegyem. Hát nincs is hely. I heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. Taking owls a bit too literally, if you ask me. Oké. De menő ez a kis ruha. Beautiful. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Oké. Erről jut eszembe skacok állatokról, ugye? Emlékeztek, már tudunk tenyészteni, tettünk le legutóbb ilyen karámot, és meg is született a kis egyszarvú, meg egy csomó minden, úgyhogy majd elmegyünk, megnézzük mindjárt. OWLs will be here before you know it. Oké.
Te miért világítasz itt a fejed fölött? You're quite close to Professor Fig, aren't you? I've always wondered about him. Never see him actually teaching. Jó. Várjátok, beszélni kell a processzorral. Hol van a... Aha, itt van. Tehát tárgyakat és ellenséget változtatott alternatív alakká, legyenek azok lehetői megoldások, vagy ártalmatlan csecsebecség. Ha, fú bakker, de ezt hova tegyem? Hova tegyelek? Jó, ma megnézzük. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Na, szépen köszönöm. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. Jó volt As I mindegyik. suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the Room of Requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Were your meetings with Professor Black's house elf and exploration of various caves down by the lake connected in any way to Professor Fig? Dehogy... Hát, jó, igen, hogy de... Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, Remélem kell tényleg well vizsgázni. done. You are dismissed. Hát akkor bajok lesznek. If you wish Így to is a practice the tesztkérdésnek spell you is just azért. learned, the training dummy is available. Most hallottam először, ugye nem olvastam a könyvet. Csak a filmet láttam, úgyhogy ja, nem sok mindent tudtam azokból, a nehezebb kérdésekből. Glad to see you are paying close attention to my demonstration of the transfer. Na, Sebastian. About the triptych. Meet me at the overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Micsoda? My plan with the helmet failed, Notebook. but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Ha? Meet me there, and bring someone who Nem speaks tudom, goblin. hogy benne meg lehet-e bízni, olyan fura volt. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. Jó. Mi van itt felül? Jó, nézzük csak meg a küldiket. Szóval előtte a bánya árnyékában, Sebastiannal, igen. Találkozok vele a Roxford az elfő kobold bányánál. Vigyek magammal valakit, aki beszél halandzsul. Beszélj Nellyvel. Ó, ja, hogy kinyitottuk, azt nem is láttam. Jó, hát akkor beszéljünk vele, és aztán elmegyünk Poppyhoz, és csak utána megyünk halandzsázni, vagy nem tudom, vagy Sebastiannal. Ma meglátjuk. Oké. Na, hol vagy? Itt van. Jó, nincs olyan nagyon messze. My fizzing whiz-beer is still brewing. These things take time. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nelly. Actually, I found all of the keys and opened my house chest. Oh, wonderful. Hát What itt van did you rajtam. find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Whew. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. Oké. Küldetést helyesítve. Nagyon jó. Szuper. Ja, igen.
Jó, mi ott megint elfelejtettem. Elmegyünk, skacok, hát gyorsan az állatokat megnézzük. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Jó. Igazából potiból tele vagyok. Jó. Oké. Mandragóra nem kell. Szuper. Ó. Én nem is emlékeztem. Ja, tényleg a cuccokat meg kellene nézni, hogy várjatok, van-e valamim? Mert lehet, hogy itt van. Várjatok még. Fel is emlékszik, meg hát lootolgattam. Igen. Sötét varázsok párbajozó kesztyűje. Jó, köszöntjük szépen. Jó, akkor megnézzük az állatokat, és utána elmegyünk a szövő székhez. No. Tehát van nekünk itt holdborjú, igen, meg ilyen másik. Oké, nézzük, várjatok. Igen, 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 igen. Jó, őt is megsimogatjuk, őt már simogat. Á, itt a pici, a fióka. De aranyos amúgy, ő is, tök jó. A hipogríf is itt van. Ott a picike hipogríf, látjátok? Ott egy pici. Nagyon jó. Jó, mindjárt nézzük akkor. Tehát van akkor fióka a asztalakból és a hipogrífből. Jó. A holdborjúból kell még, és a horúból. Mindig van mindig ez ilyen pluszos, úgyhogy a fele se tudja. A fióka ez ilyen pluszos lett. Nem tudom, hogy ők meg fognak-e nőni, vagy sem. Vagy csillagos, vagy nem tudom milyen, látjátok? Ő nem, de nem baj. Oké, szóval őt is begyűjtjük, meg őt is begyűjtjük, meg a horút is. Jó, ő még kajál. Idő van tőle is, szuper. Oké, és ő még eszik. Elvileg. Meg a kicsi is eszik. Ja. Jó. És akkor a következő... Akkor egy holdborjú lesz. Odani. Szépen berakjuk szépen, és... és ott lesz. Holdborjú baby. Nincs tök aranyosak. Oké. Begyűjt. Jó, mehetnek. Mennek játszani. Megy a kicsi is. Tök jó. Na jól van. Akkor ők itt megvannak, elvileg. Megyünk át a másikhoz. No, itt is van már egy kis béka. Azt tudja, arra emlékszem. Igen. Macska nincs. Kis furkász az van. Jó. Anne is getting worse. The
there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Oké. Testvére egyre rosszabbul van, ez a szomorú. Nem tudom, fog rajta segíteni bármilyen könyv, sötét könyv, vagy micsoda könyv, de nem baj, megnézzük. Mika jár, ő nincs megfésülve. Igen, a két cica megvan? Megvan. Jó. Golymók is megvannak. És mindjárt megnézzük a kicsiket. Na szóval itt skacok, hogy is állunk. Tehát van akkor egy varangykölyök és egy furkászkölyök. Jó. Igazából golymokból még igen. Amíg nem találok olyan pluszosat, vagy ritkábbat, vagy bármit is jelentsen ez, ezt lehet őket addig hagyom, meg a murmáncokat is. Majd ha az egyik legalább olyan lesz. Majd akkor. De milyen kis aranyos. Jó. Oké. Mindenki megvan? Mindenki megvan. Idő. Ja, még őt nem. Jó, most ő is megvan. Oké, mehetünk át. Jó, és akkor van... Hol a másik? Már elfelejtettem. Ez itt mi? Ó, itt át lehet jönni, nem is tudtam. Igen, és akkor... Ja igen, itt van még... Ha? Bakker megint rossz gombol. Hogy váltottam én át? Sorry, nem akartalak bántani. Szegény egy szarvút, egyből megküldtem. Ja, itt a kis csikó. Itt a kis csikó. Ő is aranyos, meg itt a kicsi tesztrál is. Tök jó. Jó. Oké, veszik. Ó, a másik az elszaladt világgá. Nem, ott van. Dirikór is kell nekem. Mire elfoglalt? Ja, hogy már simogatjuk. Köszöntöm szépen. Nagyon jó. Nem tudom, ti miket szerettek. Ezt az áttörhetetlen buborékot. Várjál! Ó, bakker. Mindegy. Oké. Jó, és akkor ki van még? Hát akkor el kell rakni, mert közben addig nem tudom megfésülni a szaladgál. És akkor így. Igen. Na majd most. Csak már meglőttem, tudjátok, hogy játszon. Okés. Nagyon jó, dirikól is kell. Tesztrált is. Itt más még nincs. Azóta is találtam, mert nem is tudom, hogy hol vannak. Ilyen dirikólok egyenlőre a térképen. Igen, őt pedig kivettem, szerintem őt majd eladom. Nem kell oda annyi hipogrif. Na jó. Megvan, mindenki megvan. Jó, akkor mehetünk is. Na hát ennyi van, skacok. Egyenlőre. Aztán majd meglátjuk. De aranyosak. Okés, no. Akkor
Mandragóra nem kell. Jó, mehetünk, na, akkor mivel is kezdjük? Először nézzük meg a sárkány tojást. Utána elmegyünk Sebastianhoz. Aztán neki szaladunk a sztori küldinek. De Sebastian is az volt. Most várjatok, most nem tudom, hogy mi van. Hol van itt a küldetések? Kaptam, hogy Sebastian azt írja, talált egy olyan nyomot relikviával kapcsolatban, hogy segíthet. Találkozz a Sebastiannal. Ó, bakker, milyen sok Sebastian. Itt mi van itt? Impérió. Na hát abban a pillanatban, illetve jó nem, de. Utána sárkányozunk. Tanuljuk meg, jutalom, impérió, skacok. Hát vége lesz mindennek. Oké, jó, menjünk. Jó messze kell menni. Aha, jó messze kell menni. Nézzük. Fú, de mi helyére, nem baj, valamit kirakok. Meg tényleg várjatok. Micsoda? Adottságok. Hány? De csak egy ponton van. És max szint 34, vagy már nem is megy feljebb, de csak megy feljebb. Hát még van egy csomó minden, amit nem raktam ki. Kruci által ellenség lövedéket bocsát ki, amely átokkal szórja a közeli ellenségeket. Na, ez kell. Ez kell. Csak szintet lépünk majd, remélem. Hát itt még egy csomó mindent meg kell tanulni. No. Találkozunk vele. Hát remélem, hogy segíteni fog, bár... Meglátjuk. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Jó. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Hát akkor, hajrá! Találjuk meg a relikviát. Jó, csak jövök egyet? Nem. The scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Most, hogy bent vagyunk, meg kell keresnünk. Oké. Revelio. Mi a túró ez itt? Van egy-két dolos kacok. Van egy-két dolog. Ha? Expelliarmus. Confringo. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. The rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects.
Don't start. Ez mi a túró? Oké. Na várjatok. Van itt akkor nekem. Ez itt mi? Jó, az ott van valami, azt kihúzzuk. Opening all of these is tempting. Szuper. Revelio. Hát ott pókok vannak, azt nem nyitjuk ki. Ott nem tudom mi van, azt nem mutatja. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Persze mindet kinyitni, azt hiszed, biztos, jó, mondjuk kis szarpókok. Azok XP-t adnak. Vagy nem. Revelio. Jó, más itt nincs. Na most, oké. Levioso. Descendo. Ezt akartam. Glacier. Ezt akartam. Igen. Akkor először megnézzük, mi van itt. Úgy bakker, de ne üssön már agyon. Úgy van. Oké. Revelio. Könyves polt. Brilliant. Jó, jó. Mindent meg kell nézni, skacok. Jó, nem tudom, lehet arra kell menni. Erre viszont akkor nincs más út. Itt valami van, de itt nem tudok átmenni egyenlőre. Úgyhogy hol a Lumos? Lumos. Jó. Úgyhogy akkor mehetünk is. Jó, hát itt akkor lesznek pókok. Kapta. Találj el egy lángoló pókot, hogy felrobbans pipa. Hát ennyi. De miért nem megy fel? Mi az a 45 TP és 34 a max? Ez micsoda? Revelio. Ez baj, nekem ez nekem mindegy. De már, hogy ott az... Nem tudok szintet lépni, de miért? 34 a max szint. Revelio. Hogy csináljátok már? Confringo. Accio. Revelio. Accio. Oké, erre van majd valami. Jó, hát akkor menjünk arra. Watch your step. I nearly slipped there. Confringo. Ó, majdnem. Levioso. Defendo. Confringo. Stupid. All this grass. It no longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems. Often cave-ins. Revelio. And then were abandoned. Confringo. We'll be fine, though. Depulso. Revelio. Felszed... Ne. Szívassatok. Tele vagyok. Ó, bakker.
Hát pedig itt tuti, hogy lesz egy csomó minden. Tényleg is elfelejtettem, bakker, még be is rakni a jobb cuccokat. Na mindegy. Tudtam, hogy elfelejtek valamit. Az, hogy 45 gold. Az alap azt mondta, tele. Revelio. Az eszköztáram meg kellett, most meg pénzt ad. Ugye, vagy ez volt? Nem tudom, nem mindegy. Jó. Vagy elbuktam. Mindegy, itt felvettem mindent. Okay. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus? Seems odd. Menjél, csak innen fentről figyellek. Revelio. Ott a pók. Na, ide valahogy be lehet jönni. Majd. Ó, bakker. Mi lenne, én ezt most megölném, mielőtt oda megyek? Accio. Revelio. Ja, nem is ott a pók. Accio. Expelliarmus. Revelio. Azok már nem okoznak akkora kihívást. Mondjuk. Accio. There's something here by the altar. Okay. What did you find? Revelio. Na várjatok. Most be tudok menni, vagy majd, vagy most... De ott is be akarok menni, az valahogy ki kell nyitni. Revelio. Ott is lehet, hogy van valami. Repulso. Na jó, beszéljünk Sebastiannal. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced the space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Na jó, ha arra kell menni, akkor először eljövök erre. Megnézem itt mi van. Revelio. Először We've is. made it this far, but clearly we have more to do. Miért ez a kijárat? Vagy ezt most miért mondta?
Hát én már találkoztam ilyenekkel. Ide kell elhozni szerintem a csontokat. Accio! I need to find a safe way across. Revelio. Accio. Lumos. Confringo. Lumos. Nem tudom meggyújtani, de miért nem? Vagy a másik kell? Incendio. Accio. Aha. Guardian Leviosa. Oké. Accio. Guardian Leviosa. És meg is van. Rickety bone bridge complete. Propulso. Revelio. Hát nem vettem fel mindent. Ja, az nem is itt van. Revelio. Íróasztal. Accio. Revelio. Oké, ez pipa. Jó. Akkor... Mi van még itt? Arra is van valami skacok még mielőtt itt neki adok bárminek. We're in the tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Accio. Revelio. Accio. Jó, itt is vannak csontok. Kérdés, hogy ezek hova kellenek. Tegyük ide. Ja nem, ide kell. Igen. Accio. Guardian Leviosa. Igen. Van a másik. Accio. Guardian Leviosa. Megvan a kapu. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. Revelio. Oké, jó, azok nem itt vannak. Na hát akkor hajrá. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered.
places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Jöhet. Where did you learn the Imperious curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Oh. Ott is van az Imperió. Something troubling ahead. Be on your guard. Na várj. Oké, jó, a flippendó helyett abban a pillanatban jöhet. A flippendót meg, hát most, ja, nem kell. Most az mit csinál? Velem van? Nem is olvastam el, mi várjátok? Édesen hajsz kényszer az ellenséget, úgy, mint a társaid lennének. De annak csökken a más ellenség elszenvedett sebzésük, ezzel meghosszabbítja a hozzáadó hűségüket, ugyanakkor megátkozza az áldozatokat, de ez az ellenségek pedig extra sebzést szenvednek el. De király! A mérges vadász. Már nincs rá szükség, kösz. De király. Nagyon jó. Hát ez kellett volna rögtön az arénába is, bakker. Megátkozna a trollt, aztán agyonver mindenki. Vagy? Ja, hogy pók. Jó. Jó, mennyi pók van itt. Jó van. Jó van. Na. Hát akkor... Nem tudom, merre kell menni. De mi lenne, ha... Na nyugodjál le! Hú, bakker! És még vannak, nézzétek meg! A sunyi! Mindig van! Bit dramatic, isn't it? Jó, már nincs. Oké. Nem tudom miért villog, de nem baj. Nem tudsz több erőnyerő fűzetet. Revelio. F. Ja, ez mind erőnyerő fűzet, meg ez is erőnyerő fűzet van, ami benned van. Azt az eget. Hát meg nem is kaptam damage-et. Minek ide ennyi? Revelio. Jó. Na jól van. Van valami, csak nem ezt kell használni. Ezt se kell. Ez már megégett, hogy átadni kell. Revelio.
lassan megint tele leszek. Bakker, el kellett volna adnom, csak elfelejtettem. Nem baj, a zöldeket kitörlöm. Ez most úgyse számít. Jó. Na, király, van még arrafele ugye egy út. Lumos. Mondjuk patkány. This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. De jó. Lumos. Revelio. Van itt még valami? Oké. Okay. Azokat nem tudom ugye felvenni. Akkor igazából... Azt hiszem itt volt, megvan minden. Oké, mehetünk vissza. Erre felé nem tudok menni, jó? Akkor... Hajrá. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. Accio. Try. Revelio. Ez mi? Accio. This looks different. That worked. Keep going. Működött? Akkor jó. Guardian Leviosa. Na most mi van? Na várjatok, majd nem mindegy, milyen sorrendben használom a... Ja nem, aha. Várjatok, itt vannak minden szimbol... Vagy mi van? Igen, kell akkor... Várjatok... Revelio. Két ajtót ki kell nyitni? Igen. Lumos. Akkor kell az nyitva van, meg kell az a körös. Ez. Accio. Jó. Guardian Leviosa. Igen. Revelio. Akkor most még van ott a csont. De várjátok, meg kell a láda is. Az fontosabb mindennél. Szó. Accio. Ez igen, és kell nekünk... Lumos. Az. Lumos. Accio. Köszönjük. Nagyon jó. Lumos. Revelio. Jó, és akkor hol a csont? Ott a csonti. Lumos. Lumos. Akkor az nyitva van, ugye? Vagy már nincs nyitva? Nincs nyitva, de majd mindjárt nyitva lesz. Kell egy ilyen. Lumos. És... hol a másik? Ott van. Accio. Guardian Leviosa. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Ezeket a csontokat. Kösz. Revelio. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Lumos. Lumos. Jaj. Stupid. Imperial. Crucible. Stupid.
Micsoda? Tényleg át is tudom változtatni. Incendio. Jaj, nyugodom. Ja, hogy ezt nem tudom. For a moment there I thought that'd never end. Nem volt ez olyan vicces. Főleg így már. Jó. Na nézzük, mi van itt. Confringo. Revelio. Confringo. Ott van valami az asztalon. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. De ez is semmi, hát ott vannak valami tekercsek. Poti nem kell, van. Köszöntjük. Na, relikvia szóló jegyzet, méghozzá 2, vagy csak 1. És őket rejt magában. Túl nagy áldozatot kíván. Bakker. Ó, mi ez a csontváz háromszöges valamilyen rajz? 3 embert meg kell ölnöm? Hát akkor... Szevasz, Sebastian. Sebastian! The relic! Look! Ott van az asztalon. Szabad? Hogy ne lenne szabad? Fogd csak meg nyugodtan, aztán... Neked kampec. Jó, fú, bakker. Itt azt hittem, hogy a póknak a lába. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Jó, hát nyilván itt kellene hagyni, hisz figyelmeztettek minket, de vigyük meg. Nem, úgy az a baj, hogy tuti, hogy meg kell majd nem egyiket vagy másikat, hogy nem tudom, meggyógyítsuk Annát, vagy most itt tudom, elvisszük, aztán megszállja őt, és akkor őt is meg kell ölnöm, mert máshogy nem tudom. Vagy megszabadítani tudjátok a gonosztól. Úgyhogy amúgy itt kéne hagyni nyilván, de én akkor is elviszem, hogy kíváncsi vagyok, mi történik. I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Biztos sem fog Feldcroft. segíteni rajta, tehát ez... I must keep this relic secret. Especially from my uncle. Oké. Revelio. Na, jól van. Akkor... Igazából akkor ez megvan. Hagyd el a katakombát, oké. Is that ominous? Hát akkor... Mert a kruci... Nem. Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Aye, aye. Hold on, both of you. Aye, aye. Sebastian, please, take a step back. Aye, aye. Fine. But Ominous knows.
I won't step back from a fight. Can't believe this. Győzzük meg, Ominis, győzzük meg! Ezt úgyse fog amúgy ránk hallgatni. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Gondoltam. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Jaj, bakker!